Az új kocsi. Peppa és családja ma autós kirándulásra megy. Lehúzzam a tetőt, malacok! Igen, kérlek! Peppa és Zsoli szereti az autót. Mindenki felkészül! Kész! Indulás! Imádok autózni! Az autónk is kedvel minket, igaz? Hűha, ez nem hangzik valami biztatóan. Mi a baj, papa? Nem tudom. Vigyük el az autószerelőhöz, majd megjavítják. Jó ötlet, mama malac. A garázs kutyaszakijé, aki nagyon jó szerelő. Ó, jaj, papa malac! A kocsijából szörnyű zajok jönnek. Meg tudná javítani, kutyaszaki? Igen, de csak estére készül el. Ó! Már annyira vártuk ezt a kirándulást. Semmi baj. Vigyék el ezt az autót, amíg megjavítom. Hurrá! Köszönjük, kutyaszaki. Leereszthetem a tetőt? Igen, kérem. Csak a piros gombot kell megnyomni. Okos kiskocsi. Mire visszaérnek, készen lesz az autójuk. Köszönjük, kutyaszaki. Viszlát! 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 Peppa és családja megszerette a kék kocsit. Mennyi gomb van egy új kocsiban? Mi lehet az a kis zöld gomb, papa? Lássuk csak. Az ablakok! Papa, tüntesd el megint az ablakokat. És mi lehet az a kék gombot? Nem tudom. Kipróbáljuk. Imádom ezt a kocsit. Nem tarthatjuk meg? Nem tarthatjuk meg, Peppa. Csak a mai napra kaptuk kölcsön. Jaj, ne! Esni fog az eső. Nem baj, felhúzzuk a tetőt. Na, melyik gombbal kell felhúzni a tetőt? Nem ez volt az. Aha! Biztosan ez lesz az! Az új kocsi a papára fröcskölte a vizet. Jaj, papa, az nem a tető. Ez lesz az. Nem, inkább ez. Talán ez. Segítség! Papa malac elfelejtette, melyik gomb működteti a tetőt. Ez az autó nem szeret engem. Nyomd meg a piros gombot. Hurrá! Végre elállt az eső. Lehúzhatjuk újra a tetőt? Igen. Melyik gomb volt az? Az a piros! Hurrá! Hurrá! Kutyaszaki megjavította az autót. Kész a kocsi! Hurrá! Köszönjük, kutyaszaki! A többi a magáé. Köszönöm, papa malac! Viszlát! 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 Ó, jó, hogy visszakaptuk a saját kocsinkat. Jó volt az új autó, de a régit sokkal jobban szeretem. És a mi autónk is viszont szeret minket, igaz? A hangszerek. Mama és papa nagy takarítást tart. Mamával a padláson találtuk ezt a dobozt. Kitaláljátok, mi van benne? Nem. Tele van hangszerrel. Wow! Régiek és porosak is.
Achú! Ezen a hegedűn tanultam süldőkoromban. Mama, tudsz is még játszani? Nagyon rég nem próbáltam. Kérlek, mama, játsz valamit. Talán nem felejtettem el. Hurrá! Mama, kipróbálhatom én is. Így kell fogni. Igen, mama. Jesszus Mária, ezt nem nevezném zenének. Zsoli is szeretné kipróbálni. Mit kell fogni, Zsoli? Ez is igazi macska zene. A hegedű nem malacnak való. Peppa, nincs kedved kipróbálni ezt a kis dobot? Köszönöm, papa. Ez jobban hangzik. Peppa szeret dobolni. Ho-ho, de ügyes! Igen, nagyon szépen szól. Ez a papa régi harmonikája. Ezzel vettelek le a lábadról az első randinkon. Ó, papa malac, pont olyan, mint régen. Zsoli is szeretne harmonikázni. Biztos, Zsoli. Harmonikázni nem egyszerű. Zsoli, harmonikázni százszor, sőt, ezerszer olyan nehéz, mint dobolni. Rendben, Zsoli. Talán Zsolinak még nőnie kell a harmonikához. Papa, milyen hangszer van még a dobozban? Csak ez a kürt. Kipróbálom. Nagyon erősen kell ám fújni. Nem egészen így. Ez lehetetlen. Valaha tudtam játszani rajta. Ez sem volt jobb az előzőnél. Talán egy olyan nagy kövér disznó, mint jó magam. Ugyanolyan rossz, mint az előzőek. Peppának igaza van. Nem tudunk játszani rajta. Semmi baj, papa malac. Inkább játsz a harmonikán. Az annyira jól megy neked. Ebben valóban nagyon ügyes vagyok. Főleg, ha te mondod. Majd kísérlek a hegedűn. Én meg majd dobolok. Mama malac hegedül. Papa harmonikázik. Peppa meg dobol. De milyen hangszeren játszik Zsoli? Zsolinál megszólalt a kürt. Mama sem tudott rajta játszani. Papa sem tudott rajta játszani. Még nálam sem szólalt meg. De Zsolinak sikerült. A parton. Peppa és családja a partra megy. Peppa és Zsoli szereti a vizet. Mennyi holmink van? Figyeljünk, nehogy végül itt felejtsünk valamit. Naptej, strandtáska, törölköző, vödör, lapát és pöttyös labda. Jó, mielőtt játszani kezdtek, bekrémezlek titeket. Erősen süt a nap. Peppát és Zsolit is be kell kenni. Gyertek, labdázzunk egyet. Jól pattog. Remek kis labdát hoztak. Zsoli, dobd ide, én meg majd elkapom. Zsoli, kapd el! Ó, jaj, Zsoli még nem tudja elkapni a labdát.
Semmi baj, Zsoli. Nincs kedved fürödni egyet Pepával? De jó, papa! Vegyétek fel a karúszókat. Készen vagyunk. Nagyon csinos vagy a karúszódban, Zsoli. Most én! Jó! Most már mehetünk a vízbe. Hurrá! Nem hideg a víz? Nagyon is kellemes. Ó! Elég lesz. Te kezdted, papa malac. Inkább lubickoljunk. Papa, imádom a strandolást. Peppa és Zsoli szeret strandolni. Mindenki szeret fürdeni. Peppa, Zsoli, nincs kedvetek homokozni a parton? De van, mama. Papa, beáshatunk a homokba? Hát... Kérlek, papa! Na jó, rendben. Jipi! Peppa és Zsoli beássa a papát a homokba. Elég már. Kész. Többé nem menekülhetsz. Kezd melegem lenni. Kérem a szalmakalapomat. Hát, ha szépen kéred. Kérem szépen a kalapomat. Hozom már, papa. Köszönöm. Lehet, hogy szundikálok egy keveset. Zsoli, építsünk homokvárat. Peppa és Zsoli homokvárat épít. Tegyünk homokot a vödörbe. Nézd így. Aztán fordítsuk lefelé a vödröt, és üssünk rá. Gyorsan emeljük fel. Igen, megvan. Egy homokvár. Hey, megvan. Még egy homokvár. Peppa, Zsoli, indulás. Ne hagyjunk itt semmit. Nézzük meg, mindent bepakoltunk-e. Törölköző, táska, ernyő és pöttyös labda. Minden megvan. Mintha valami még hiányozna. Hát persze, itt hagytuk a kalapot. Papa! Itt hagytuk a papát! Igen, a papa hiányzott. Hogy mi? Mi? Papa, majdnem itt felejtettünk, de Zsoli észben tartott. Örülök, hogy Zsoli még nem felejtett el. Titkok. Mama egy különleges dobozt készített Peppának. Peppa, ez a doboz egyedül a tiéd. Köszönöm, mama. Ez egy titkos doboz, amiben a titkaidat tarthatod. És mégis mit tegyek bele, mama? Ó, ezt csak te döntheted el, Peppa. Ez a te titkos dobozod. Tudom már, mit fogok beletenni. Jó, de ne áruld el. Még neked se, se Zsolinak, se a papának nem mondom meg, mert titok. Zsoli, ez az én titkos dobozom. Még üres. Ki kell találnom, hogy mit is pakoljak bele. Zsoli segíteni akar Peppának. Nem, Zsoli. Csak én tudhatom, mi van benne. Várd meg az előszobában, amíg telerámolom. Peppa kiválaszt néhány titkos dolgot a dobozába. Most már tele van a titkos dobozom. Zsoli, nem szabad belenézned. Zsoli szeretné tudni, mi van Peppa titkos dobozában. Ha érdekel, próbáld meg kitalálni. Dino bácsi! Zsoli azt hiszi, Peppa Dino bácsit tette bele. Ó, Zsoli,
Te mindenre csak azt tudod mondani, hogy Dino bácsi. Egyébként is a dinoszauruszod bele sem férne a dobozba. Zsoli nem tudja kitalálni, mi van Peppa dobozában. Papa épp a képeket porolja le. Nézd, papa, ez az én titkos dobozom. A mamától kaptam. Nagyon szép, Peppa. Mit tartasz benne? Az az én titkom. Zsoli majdnem kitalálta, de végül nem sikerült. Megpróbálhatom? Igen. Csak nem a szemüvegem tetted bele? Nem. A szemüveged a fejeden van. Hát megvan. Butus papa, próbáld csak meg még egyszer. Rendben. A mama cipője van benne? Nem, minden lehetőséged elhasználtad. Peppa szereti a titkokat. Mama, senki sem tudja, mi van a dobozban. Ó, Zsolinak is van. Neki is csináltam egy dobozt. Ő is beletette a titkait. Csak Zsoli tudhatja, mi van benne. Ó. Peppa szeretné megtudni, mi van Zsoli dobozában. Ugyan már, csak Dino bácsi lehet, igaz? Nem. Nem. Zsoli dinoszaurusza nincs a dobozban. Ez így túl nehéz. Sose találom ki. Lehet, hogy Peppa mégsem szereti a titkokat annyira. Esetleg mutass meg valamit Zsolinak a te dobozodból, ő megmutat egyet az övéből. Rendben. De akkor egyszerre kell kinyitnunk. Ez ragyogó ötlet. Háromra mindenki megmutat valamit a dobozból. Kész? Igen. Egy, kettő, három. Zsoli egy dobot, Peppa egy trombitát vett elő. Ó, gyönyörű. Igen, nagyon jó kis zenekar. Több titok is lapul benne. Zsoli egy sütit is elrejtett. Ó. Oh. De Peppa doboza már üres. Nekem nincs semmim. Szerencsére nekem van. Gyertek, vegyetek! Zsoli, Peppa, mama és papa imádja a ropogós sütit. Nekem nincsen dobozom, de tudok egy biztos helyet, ahol senki sem találja meg. Kitaláljátok, mi az? A legjobb az, ha a hűtőbe rejted. Nem, sokkal jobb rejtek helyen van. A pocakom! Kitűnő! Én is a saját pocakomba fogom eldugni. Én is. Gyerekekre vigyázni! Mama Malac és Papa Malac nem tölti otthon az estét. Nagymami és nagypapi fog vigyázni a gyerekekre. Nagymami! Nagypapi! Nem, mami, nem, papi! Szervusztok, kis drágáim! Sziasztok! Peppa, Zsoli, lefeküdni gyorsan! Jó ét, kis malackáim! Jó ét, szép álmokat! Jó ét, mama! Jó ét, papa! Milyen aranyosak! Most szépen aludjatok! Igen, mama! Olyan jól neveltek! Mama Malac és Papa Malac elindul otthonról. Peppa és Zsoli annyira jók. Rögtön el is aludtak, ahogy az anyjuk kérte őket. Ez a gyerekvigyázás egyszerű. Zsoli! Zsoli, ébren vagy? Milyen furcsa zajok? Talán megnézhetnénk, mi újság az emeleten. Peppa, Zsoli, ébren vagytok? Nos, igazam volt. Gyorsan elaludtak. Akkor
ezek szerint mégsem Peppa és Zsoli csapta azt a hatalmas zajt. Én nem hallok semmit. Azt hiszem, a gyerekek valóban alszanak. Nézzük meg, hogy mi van a tévében. Kertészkedés. Ma a rózsákról fogunk beszélni. Ó, imádom a kertészkedős műsorokat. A Kivcs Gates egy rendkívül tüskés rózsafaj. A meccést kezdjük a virág tetejénél, majd lefelé haladva nyessük le a kis hajtásokat. Nagypapi! Peppa, Zsoli, már rég aludnotok kéne. Zsoli és én nem vagyunk álmosak. Tévészhetünk veletek. Végül is egy kis tévénézés talán majd elálmosít titeket. Hurrá! A grönlandi rózsa egy ritka és különleges élmény a kertészek számára, de sajnos elég lassan nő mérsékelt éghajlaton. Ez a műsor nagyon unalmas. Nagypapi, nem játszhatnánk azt, hogy feldobsz, aztán elkapsz minket? Rendben, de mindenki csak egyszer. Nehezebbnek tűnsz, mint régen. Most Zsoli következik. Én jövök. No, ez az. Magasabbra. Nagypapi talán egy kicsit elfáradt. Megvan. Nagymami, fogócskázzunk. Te vagy a fogó. Kapjál, ha tudsz. De igen, és elkapva. Úgy se kapsz el. Mama Malac és Papa Malac hazaért. Remélem, a mi kis malackáink már alszanak. Ha-hú, van itt valaki? A kicsik valóban alszanak, és a nagyok is. Egy forró nap. Süt a nap. Nagyon meleg van ma. Milyen forróság van? Peppán és Zsolin gumicsizmak. Szeretnek pocsolyákban ugrálni. Imádom a pocsolyákat. Jaj, a nap teljesen kiszárította a kis tócsákat. Mama, papa, kiszáradt a pocsolya. Nem tudunk dagonyázni. Semmi baj, Peppa. Olyan meleg van. Elővehetjük a felfújhatós medencét. Igen, a medencét. Vegyétek fel a fürdőruhátokat. Igen, mami. Peppa és Zsoli átvette a fürdőruciát. Mamán is fürdőruha van. Sőt, papa is felvette az úszónadrágját. Nagyon tűz a nap. Kenjük be magunkat. Fúj, milyen undorító! Ne nyavajogjatok, srácok! Mindenkire ráfér egy kis napolaj. Ó! Gyere, Zsoli! Gyorsan pumpáljuk fel a medencét. Papa Malac felfújja a medencét. Nem nagy ügy. Peppa fogja a slagot. Mama megnyitja a csapot. Miért nem jön a víz? Peppa és Zsoli szeret fürdeni. Jégkrém! Jégkrém! Jó néni, a fagylalt árus! Fagylalt! A meleg napokon Nyuszi néni fagyit árul. Mami, papa! Kaphatunk Zsolival fagyit? Lássuk, ma különösen meleg napunk van. Hurrá! Én is kérek, Mama Malac! Mindenki imádja a fagyit.
papamalac, sziasztok! Üdv, Nyuszi néni! Milyen fagyit szeretnétek? Kaphatok töltséreset, Nyuszi néni? Hát persze, Peppa. Köszönöm. Nekem is papának is adhat egyet, kérem. És Zsoli uramnak mivel szolgálhatok? Dino bácsi! Dinosat? Buta Zsoli. Mindenre csak azt mondja, hogy Dino bácsi. Nos, most szerencséd van, kicsi Zsoli. Kaptam dínos jégkrémet. Dino bácsi! Grrr. Zsoli, edd meg a fagyit, mert elolvad. Dino bácsi! Zsolinak annyira tetszik a dínos nyalóka, hogy nem akarja megenni. Köszönjük, Nyuszi! Jó fürdést! Zsoli, most már tényleg edd meg a fagyit, mert elolvad és... le fog esni. Ó, jaj! Zsoli jégkréme elolvadt és lepottyant. Semmi baj, Zsoli. A papa majd odaadja az övét. Biztos nem bánja. Meleg van. A papa már el is aludt. Nagyon melege lehet. Locsoljuk le, hogy kicsit lehűljön. Jó ötlet, Peppa. Mi történt? Nagyon piros volt a fejed, papa. Úgyhogy lelocsoltunk. Értem. Köszönöm, Peppa. Nézd, egy újabb tócsa. Gyere, Zsoli, vegyünk csizmát. Peppa és Zsoli felvette a csizmáját. Peppa és Zsoli bírja a hűséget, de legjobban a tócsákban szeret dagonyázni. Poli papagáj. Peppa és családja meglátogatja nagymamát és nagypapit. Nagymami! Nagypapi! Mammami! Pappapi! Sziasztok, malackáim! Gyertek be! Meglepetésünk van. És mi az? Új állatunk van. Kitaláljátok, mi lehet? Dino bácsi! Nem, dehogy is dinoszaurusz. Nézzétek meg! Nagymami és nagypapi új papagájt vett. Peppa, Zsoli, az új papagájunk. Polinak hívják. Poli szép madár. Poli szép madár! Okos madár vagyok. Okos madár vagyok. Mama, miért ismétel meg Poli mindent, amit a nagyi mond? A papagájok ilyenek. Megmutatom. Hello, Poli. Hello, Poli. Milyen édes kis madár. Milyen édes kis madár. Gyertek asztalhoz, Uzsonna. Peppa, Zsoli, gyertek. Csokis sütés van. Jövünk, nagyi. Peppa és Zsoli imádja a csokis sütit, de ma gyorsan befalják, hogy visszamehessenek játszani Poli papagájhoz. Kész vagyok. Milyen hangosan esztek, malackáim? Nagyi, felállhatunk az asztaltól, és átmehetünk Polikához. Biztosan nem kértek már több süteményt? Akkor menjetek. Hurrá! Zsoli, mondj valamit Polinak. Zsoli kicsit szégyellős. Hello. Hello. Hello, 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 hello. Peppa és Zsoli hello, nagyon élvezi hello, a játékot Poli papagájjal. Peppának hívnak. Peppának hívnak. Zsoli, mondj valamit. Peppa
Peppa és Zsoli úgy csinál, mintha papagáj lenne. Most papagáj vagyok. Peppa gondolkodik, mit mondjon Pori papagájnak. Hangos papagáj vagyok. Hangos papagáj vagyok. Peppa, Zsoli, jól játszotok Polival? Igen, Nagyi. Poli olyan édes kismadár. Igen, Nagyi. Okos madár vagyok. Hangos papagáj vagyok. Hangos papagáj vagyok. Ó, szent Habakuk. Az új cipő. Peppa és Zsoli a kertben játszik. Peppa, hol van a cipőd? Elvesztettem. Egész biztos megvan valahol. Menjünk, nézzük meg a kertben. Igen. Mindenki Peppa cipőjét keresi. Mama malac megnézi a virágágyásban. Peppa cipője nincs ott. Ó. Papa megnézi a talicskában. Peppa cipője ott sincs. Ó. Peppa és Zsoli is a cipőt keresik. De Peppa cipőjét elnyelte a föld. Ó. Már mindenütt megnéztük, de nem találjuk Peppa cipőjét. Peppa cipője elveszett. Nincs mit a lábamra húznom. Szegény Peppa. Úgyis régi cipő volt már. Veszünk neked újat. Kaphatok most pirosat, mama? Persze, miért ne? Zsoli, kapok egy új pár piros cipőt. Mama Malac és Peppa elment Nyuszi néni cipőboltjába. Üdv, Nyuszi néni! Üdv, Mama Malac! Szeretnénk egy pár új cipőt Peppának. Piros cipőt. Ó, biztosan találunk neked valami csinosat. Pirosat? Kérem. Persze. Pirosat? Wow. Új piros cipő. Zsoli és Peppa malac dámázik. Ó, ügyes vagy. Peppa, Peppa, nézd az új cipőmet. Piros. Na hát, tényleg piros. Mama, tetszik az új cipőm? Igen, Peppa. Nagyon csinos vagy benne. Zsoli, tetszik az új cipőm? Mindenkinek tetszik Peppa új cipője. Annyira tetszik az új cipőm, hogy soha többet nem veszem le a lábamról. Eljött az esti fürdés ideje, de Peppa még a fürdőkádban sem akarja levenni a cipőt. Peppa már pizsamában van, de a lábán ott virít az új cipő. Peppa még az ágyba is cipővel akar menni. Peppa, biztos, hogy cipőben szeretnél aludni? Sosem akarom levenni az új cipőm, mama. Jól van. Jó éjszakát, malackák! Jó ét, mama! Jó ét, papa! Jó ét, kis malackáim! Egész éjjel esett, és a kertben áll a víz. Mama malac gumicsizmát vett fel, Peppa malac szintén, és a kis Zsoli is. Peppa lábán még mindig a piros cipő van. Zsoli a vizes fűben akar játszani. Jajaj, Peppa is szeretne belemenni a fűbe, de nem akarja bevizezni az új cipőjét. Nem mehet.
mehetek a nedves fűbe, Zsoli. Zsoli imád pocsolyákban ugrálni. Peppa is szeretne pocsolyázni, de nem akarja, hogy vizes legyen a cipője. A papa és a mama is beszállt a dagonyázásba. Minden malac imád dagonyázni. Hová tűnt Peppa? Peppa mégis felvette a gumicsizmát. Ha valaki sarazni szeretne, az vegyen fel gumicsizmát. Az álmos hercegnő. Este van. Peppa és Zsoli lefekvéshez készülődik. Jó ét, Peppa és Zsoli. Mama, papa. Igen, Peppa. Nem vagyok álmos. Nem meséltek nekem. De lehet, hogy Zsoli álmos, és nem akarja, hogy meséljek. Zsoli, akarsz egy mesét? Mondj igent. Rendben, de csak egyetlen egy mesét fogok mesélni. Ha papa malac mond egy mesét, meg kell ígérnetek, hogy utána alszotok. Megígérjük. Azt hiszem, az álmos hercegnő történetét mondom el nektek. Az jó mese? Egy kicsit unalmasan hangzik. Nem unalmas, igazán nagyon érdekes. Van benne egy kis hercegnő? Peppa, ha folyton beszélsz, papa nem tud mesélni. Bocs, mama. És van egy kis hercegnő a mesében, papa? Igen, van egy kis hercegnő a mesében. Az álmos hercegnő. Egyszer volt, hol nem volt, egy kastélyban élt egy kicsi hercegnő, és úgy hívták Csipke Rózsika. Papa, miért ez volt a neve? Még nem tartok ott. Csipke Rózsika szép volt? Igen, nagyon szép volt. Szerette nézegetni magát a tükörben. Olyan szép vagyok. És ki élt még a kastélyban? Szóval... A többiek a kastélyban, a kis herceg, a királynő és a király. Úgy van, ők is ott éltek. És a királynak nagy hasa volt? Természetesen nem, nagyon jóképű volt, akár csak én. Egyébként volt ott még egy sárkány is. Dino bácsi! Dinoszaurusz? Ó, igen, nem is sárkány volt, hanem egy dinoszaurusz. Odakint volt egy hatalmas, félelmetes dinoszaurusz. Nem, a dinoszaurusz talán nem is volt olyan félelmetes, papa malac. Sajnálom, Zsoli, tehát a dinoszaurusz nagyon kedves volt. Nagyon sok füvet evett. Papa malac! Bocsánat, de a dinoszaurusz volt. Papa, miért hívták a hercegnőt álmos hercegnőnek? Mindjárt elmondom. Tudjátok, lement a nap, a hold és a csillagok pedig feljöttek, és mindenki nagyon elálmosodott. De mindnyájuk közül a legálmosabb Csipke Rózsika volt. Peppa, álmos vagy? Nem, papa. Egyáltalán nem vagyok álmos. Valaki viszont az. Zsoli, ébredj fel! Lemaradsz a mese végéről. Nos, Peppa, te talán nem vagy álmos, de a hercegnő az volt. Egész nap magát csodálta a tükörben, és folyton szépítkezett. Indulás lefeküdni.
jó ét. Az álmos hercegnő olyan álmos volt, hogy gyorsan el is aludt. Köszönjük ezt a mesét, papa király. Szívesen, mama királyné. A mi kis hercegünknek és hercegnőnknek is nagyon tetszett. Mama szülinapja. Ma van mama malac születésnapja. Papa malac ágyba viszi az ünnepeltnek a reggelit. Boldog szülinapot, mama malac. Peppa és Zsoli képeslapot írt a mamának. Boldog szülinapot, mama! Ó, milyen aranyos meglepetések! És ez még nem minden! Jó étvágyat a reggeléhez! Fogj hozzá! Nyami! Gyorsan, készítsük elő a többit is! Papa szülinapi tortát sütött a mamának. Meg kell gyújtanunk a gyertyákat! Egy... kettő. Jövök. Mama malac befejezte az ünnepi reggelit. Jön a mama. Jaj, ne! Még nem vagyunk kész. Ki az? Mama, bejöhetek? Nem, nem! Csak nem valami meglepetés. Á, nem! Semmi különös. De nem jöhetsz be. Értem. Mama malac, miért nem pihensz le a nappaliban? Jó gondolat. Végül is ünnepelünk. Jól van, Peppa. Tudom, merre van a nappali. Tessék, egy magazin. Köszönöm, Peppa. És valami halk zene. Köszönöm, Peppa. Annyi gyertya kell, ahány éves most a mamátok. Egy, kettő, három. Ajaj, úgy látom, nincs elég gyertyánk. Peppa, hány éves a mama? Elesúgom a füledbe. Már jó öreg. Szerintem három gyertya pontosan elég. Elkészült a mama tortája. Hurrá! Akkor most gyorsan díszítsük fel a nappalit. Szia, mama. Ó, itt vagytok. Már kezdtem unatkozni. Mama? Nincs kedved sétálni egyet a kertben? Van más választásom? Nincs. Szia, mama! Kellemes sétát! Majd hívlak, ha megint hazajöhetsz. Elfelejtettem, milyen szülinaposnak lenni. Papa malac, Peppa és Zsoli feldíszíti a nappalit. De vicces! Nagyapi és nagymami is átjön felköszönteni a mamát. Boldog szülinapot, mama malac! Nincs kedved bejönni? Ó, még nem lehet. Papa, Peppa és Zsoli valami meglepetést készít elő. De kedvesek! Akkor később. Szia! Mama! Most már bejöhetsz, ha van kedved. Szívesen. Csukd be a szemed. Még ne nyisd ki a szemed, mama. Egy, kettő, három, kinyithatod. Boldog szülinapot, mama malac. Micsoda meglepetés. Fújd el a gyertyákat. Kívánj valamit. Mama, mama. Bontsd ki a dobozt, találd ki, mi van benne. Fogalmam sincs. Nyisd ki és nézd meg. Egy gyönyörű új ruha. Ó. Csodálatos vagy, mama. Azt is kitaláltam, hova vehetnéd fel. Mi ez? Két színházjegy. Ma estére. Köszönöm. Mama malac szeret színházba járni. Nagymami és jó magam vállaljuk ma estére a malacokat. Hurrá! Hurrá! Micsoda meglepetés! Én vagyok a világ legeslegboldogabb mamija. És egyben a legszebb is. Oh!
malacok. Egész nap esett. Peppa és Zsoli nem játszhat a kertben. Apa, elállt az eső. Kimehetünk játszani? Ha-ha, persze. Szaladjatok csak. Peppa imád pocsolyákban ugrálni. Imádom a pocsolyákat. Peppa, ha a tócsákban ugrálsz, vedd fel a gumicsizmádat. Ne haragudj! Zsoli is imád pocsolyákban ugrálni. Zsoli, ha pocsolyákban ugrálsz, vedd fel a gumicsizmádat. Peppa szereti nevelni a kisöccsét. Zsoli, keressünk még pocsolyákat. Peppa és Zsoli jól szórakozik. Peppa talált egy tócsát. Zsoli pedig egy nagy pocsolyát. Nézd, Zsoli! Ott egy igazi nagy pocsolya. Zsoli szeretne beleugrani a nagy tócsába. Állj, Zsoli! Először megnézem, hogy milyen mély. Jó, nem lesz semmi baj. Mesélj, Zsoli! Ez csak sár! Peppa és Zsoli imád pocsolyákban ugrálni. Gyere csak, Zsoli! Mutassuk meg a papának is! Szentséges ég! Papa, papa! Találd ki, mit játszunk! Gondolkodom. Lehet, hogy tévét néztek? Nem, nem, papa! Akkor pancsoltatok? Nem, nem! Tudom már! Minden pocsolyába beleugrotok! Igen, igen, papa! Pocsolyában ugrándoztunk! Ho-ho! Látom a ruhátokon is! Ó! Oh. Nem baj, hisz csak sár! Gyorsan törőjétek fel, mielőtt a mama meglátja! Papa! Ha feltöröltük, ti is kijöttök játszani a mamával? Persze, utánatok megyünk a kertbe. Peppán és Zsolin gumicsizma van. Mamáik is gumicsizmát vettek fel. Peppa nagyon szereti a sáros pocsolyákat. Minden malac imádja a sáros pocsolyákat. Papa malac, csupa mocsok lettél. Hiszen csak sár. A vihar! Egy kellemes, meleg nap a mai. Peppa és Zsoli piknikezik. Itt van neked egy kis narancslé, Maci. Mit mondasz? Nagyon köszönöm, Peppa. Nagyon szívesen, Maci. Itt van neked egy kis narancslé, Dino bácsi. Mit is mondtál? Grrr. Neked is nagyon szívesen, Dino bácsi.
Szeretne Maci úr vagy Dino bácsi egy kis süteményt? Nem vagyunk éhesek. Peppa és Zsoli az összes sütit megehetik. Köszönöm, Maci! Mi ez a furcsa zaj? Peppa, Zsoli, gyorsan gyertek be a házba! Mama, olyan furcsa hangot hallottunk! Dörög az ég, Peppa. Azt jelenti, sok villám lesz nagyon nagy esővel. Gyorsan be a házba, mielőtt esni kezd! Ne aggódjatok! Még nagyon messze van innen ez a vihar. Az ég egyre sötétebb és sötétebb. Hatalmas vihar készülődik. Peppa, Zsoli, az összes játékot behoztátok a kertből. Dino bácsi! Jól van, Dino bácsi, biztonságban van. Maci! Macit a kertben felejtettem! Vizes lesz! Ne aggódj, Peppa! Papa Malac megmenti Macit! Jobb, ha sietsz, Papa Malac, mindjárt esni fog az eső. Én mindent tudok az ivatarokról. Még sokáig nem esik. Ahogy gondoltam, még sok idő van, mire elered. Szegény Maci, bőrigázott. Igen, szegény Maci, szárítsuk meg. Szegény Maci. Kész is vagy, Maci, megszáradtál. Öpcsi, mi lesz szegény papával? Én is bőrigáztam. Ó, ne haragudj, Papa Malac, megszárítunk. Meg is vagy, Papa Malac, szépen és szárazon. Az eső bejön a házba. Vízes lesz a padló. Újjaj, mit tegyünk, Papa Malac? Ne aggódjatok! Papa Malac egy vödörrel próbálja felfogni a vizet. Szép volt, Papa Malac. Pofon egyszerű volt. Mi ez? Gyorsan, kell még valami a víz alá. Ügyes vagy, Peppa. Pofon egyszerű. Mama, nagyon hangosan dörög az íg. Semmi baj, gyerekek, ne féljetek. Számoljunk minden dörgés és villámlás között. Minél tovább tudunk számolni, annál messzebb van a vihar. Egy, kettő, három. Ez három. Egy, kettő, három, négy, öt. Ez öt. A vihar távolodik. A vihar elment. Hurrá! A vihar miatt a kert tele van sáros pocsolyákkal. Peppa szeret sáros pocsolyákban ugrálni. Mindenki szeret sáros pocsolyákban ugrálni. Imádom a vihart. Jó sok sáros pocsolyát csinál. Fröccs, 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 fröccs! Papa tornázik. Mama Malac a tévétornát nézi. Imádok tévét nézni. Mi a mai műsor? Tévétorna, hogy mindenki formában maradjon. Hála Istennek, nekem is rá szükségem. Jó kondiban vagyok. Pedig nem úgy néz ki, papa, mert a pocakod elég nagy. Erős vagyok, megmutatom. Mivel kezdjük? Érintsd meg a lábujjaidat. Könnyű! Papa, ne csinálj úgy, mint akinek ez sem megy. Nem csinálok úgy, Peppa. Papa tényleg nem tudja megfogni a lábujját. Jesszus, papa, ez elég nagy baj. Talán mégiscsak tornáznom kéne. Igen, papa. Kezdjük mondjuk holnap.
papa malac. Még ma hozzá kéne látnod. Ne aggódj, papa. Majd én segítek. Na, rendben. Peppa, segíts formába lendülni. Mivel kezdjük? Csináljunk pár fekvő támaszt. Könnyű. Egy. Kettő. Nagyon jó, papa. Akkor csinálj mondjuk még 100-at. Hogy mennyit? Igen. Gyertek, gyerekek, főzzünk valamit. Én is megyek. Nem, papa. Csak ha megcsináltad a fekvő támaszokat. Ó, egy. Kettő. Mama, Peppa és Zsoli a konyhában van. Hat. Papa a szobában fekvő támaszozik. Nyolc. A papa nagyon jól csinálja. Tíz. Igen, de nehogy túlzásba vigye. Utána nézek. 13. 14. 15. 16. 17. Papa malac, csaltál! Nem is fekvő támaszozol. Valami érdekes volt a tévében. Lusta, papa. Talán a régi szobabiciklim jobban beválik. Aha, viccesnek látszik. Biciklizés közben tudok majd tévét nézni. Így nem megy. Túl hangos a bringa. Nem hallom a tévét. Formába kell lendülnöd. Megvan. Kölcsön adom a biciklimet. Jó, addig is a friss levegőn leszel. Papa malac bringázni indul Peppa háromkerekűjén. Papa, ez itt a pedál. Ezek a fékek, ez meg a csengő. Igen, igen, köszönöm, Peppa, tudom. Sziasztok! Hát megy ez! Az edzés kemény munka. Minek pedálozni, ha nem is muszáj? Papa malac nagyon gyorsan megy. Lassítanom kellene. Nem elég erős a fék. Segítség! Papa malac már régen elment. Mama, hol lehet a papa? Ne izgulj, Peppa. Biztosan nagyon jól érzi magát, ezért késik egy kicsit. Papa! Merre jártál? Legurultam a hegy aljába, de visszafelé tolnom kellett a bringát. Ó, szegény papa malac. De kitornáztam magam. Igen, mára. Hogy érted ezt? Holnap előről kell kezdened. Hogy? Papa, te sohasem hallottál arról, hogy tornázni minden nap kell? Ó, ne. De ne aggódj, majd én segítek neked. Persze, rögtön gondoltam. Papának nincs meg a szemüvege. A papának szemüvege van. Azért van rá szüksége, hogy tisztán lásson. Ha a papán rajta van a szemüveg, mindent élesen lát. De ha a papa leveszi a szemüvegét, nem látja jól a tárgyakat. Minden homályos lesz és furcsa. Ezért nagyon fontos, hogy a papa mindig tudja, merre van a szemüvege. Időnként papa elveszíti a szemüvegét. Peppa, Zsoli, nem láttátok a papa szemüvegét? Már egy ideje keressük. Nem, mama. Peppa és Zsoli nem tudja, hol lehet a papa szemüvege. A csodába. Papa nem lát jól szemüveg nélkül, és ettől elég morcos lesz. A szemüvege nélkül papa újságot sem tud olvasni. Ez nevetséges. Nem látok semmit.
Valaki biztosan eldugta a szemüvegem. Emlékszel utoljára, hol viselted, papa? Ha nincs rajtam, mindig a zsebembe rakom. De most nincs ott. Papa, mi is segíthetünk a keresésben. Jó ötlet, Peppa. Ha megtalálod, papa malac sem lesz ilyen morcos. Nem is vagyok morcos. Peppa és Zsoli keresni kezdi a papa szemüvegét. Peppa megnézi az újság alatt, de a papa szemüvege nincs ott. Oh. Zsoli megnézi a televízión, de a papa szemüvege ott sincs. Oh. Menjünk fel, nézzük meg a papáik hálójában. Peppa és Zsoli körülnéz a szülők hálószobájában. Zsoli, vigyázz, nehogy tönkre tegyél ám valamit. Oh! Ez nem is vicces. Peppa benéz a párna alá, de a papa szemüvege nincs ott. Oh. Zsoli megnézi a papa papucsában, de az a fránya szemüveg ott sincs. Nézzük meg a fürdőben. Peppa és Zsoli körülnéz a fürdőben. De a szemüveg nincs a kádban. És természetesen a vécében sem. Ez nem is olyan könnyű. Peppa és Zsoli sehol sem találja a papa szemüvegét. Már mindenhol megnéztük, de a papa szemüvege egyszerűen eltűnt. Nagy kár. Akkor most mi legyen? Ez esetben szemüveg nélkül kell tovább élnem. Ha lassan megyek, mindent ki tudok kerülni. Megtaláltam! A papa szemüvege. De papa, végig a szemüvegeden ültél. Ó. Buta papa. Nem tudom, hogy kerülhetett ide. Na vajon hogyan is? Ma nagyon szórakozott vagy, papa malac. De legalább többé nem morcoskodsz. Nem is voltam morcos. Oh,